Csak azt akartam mondani, hogy a koraszülötteket a vidéki bábák az 1900-as évek elején gyakran vágóhidakról szerzett marhabendőkbe csomagolták, így próbálva melegen tartani őket. Ebben a korban az idő előtt érkezett babák nem sok eséllyel indultak az életben, még akkor sem, ha kórházban születtek, főleg azért, mert a legtöbb orvos úgy gondolta, nem is érdemes próbálkozni az életben tartásukkal. Dr. Berend Miklós, a Fehérkereszt kórház főorvosa 1910-ben kétségbe esetten kéri ezt számon orvostársaitól, azzal érvelve, hogy a párizsi szülészeten a megfelelő gondoskodás mellett már ekkor sikerült 17% alá szorítani a koraszülöttek halálozási rátáját. A rossz esélyek ellenére azért Magyarországon is voltak olyan koraszülöttek, akik szerencsésen megélték a felnőtt kort. Erre példa az 1877-ben született Bédi Schwimmer Róza, aki koraszülött, apró és gyenge csecsemőből az első hazai aktivisták egyike lett, aki oktatási és munkába állási lehetőségeket követelt a nőknek, és a világ első női követe, diplomácia képviseletvezetője volt. Ő maga erről később azt írta: tudatosan vagy öntudatlanul mindig valami olyasmit cselekedtem, amit korainak, idő előttinek tartottak az emberek, aminek időszerűségét azonban a következmények mindig igazolták. A múltkor sztoriban már ajánlottam, de most is elmondom, hogy ha érdekel titeket a társadalomtörténet, akkor olvassatok Szécsi Noémit, engem ehhez a történethez az ő könyve inspirált, engem meg kövess be, mert mondok még ilyeneket.